A Malacca fenntartható gasztronómia videóinak támogatója az energiatakarék és a fenntartható fejlődés. Végre itt a tavasz, érik a kucsmagomba, azért most elmegyünk gombászni, aztán pedig megmutatjuk, hogy mit kell kezdeni az év első szuper gombájával, a kucsmával. Ez egy kicsit már öreg gomba, annyira, hogy ezt itt is hagyjuk, hogy szaporodjon. Amikor termőteset szedünk, akkor igazából nem érintjük semmilyen károsan vagy hátrányosan a gombát, sőt az erdőt sem. Ha gyűjtjük, ebben gyakorlatilag semmilyen kárt nem okozunk. Ezek csak a gomba szaporodó képletei, termőtestek. Maga a gomba, mint élőlény, az a talajban jellemzően, vagy a fákban egy szövedék, ami mi nem károsítunk, és arra is vannak berendezkedve a gombák amúgy, hogy leszedik, megeszik, és szétszóródnak a spóráik. Ezt nem csak teoretikusan tudjuk, hanem Svájcban kutatók be is bizonyították azt, hogy 20 éven keresztül egyik területen minden gomba termőtestet összeszedtek, egy szomszédoson meg egyet sem, és számolták a termőtesteket, és 20 év alatt kiderült, hogy semmilyen szignifikáns eltérés nincs azokon a területeken, ahol minden gombát összeszedtek, és ott, ahol semmit sem. A gombagyűjtés az egy teljesen fenntartható dolog, semmilyen kárt nem okozunk. Persze a taposás, a zavarbolygatás, vagy ásás, tehát a talajnak a bolygatása, meg bármifajta manipulációja az hátrányos lehet a gombákra, de maga a gombagyűjtés nem jár ilyennel. A kucsagombák ilyen elvileg ilyen szép sorba jönnek egymás után, hogy először a cseh kucsma jön, és utána pedig jön a hegyes kucsmagomba, közben jön a pusztai kucsmagomba, és legvégül jön az ízetes, ami itt van. Ezek egyébként elvileg időben szépen elhúzódnak, de most, hogy ilyen hirtelen jött a tavasz, egymásba torlódtak. Ladies and gentlemen, welcome on Earth, where everything's round. Néha elég könnyű megtalálni a kucsagombákat, hogyha elég szépen megnőnek, és esős az időjárás, akkor nagyon szépen kiemelkednek az avarból. De most, amikor ilyen szárazság van, most nagyon elrejtőznek az avarba. Ilyen száraz és szeles napos tavaszunk van, azt okozza, hogy a talajban még van talajnedvesség, de már a levegő nagyon száraz, és könnyebben itt-ott az erdő is teljesen száraz lesz, úgyhogy ilyenkor rövid a szezon nagyobb. Van még egy. Itt állok fölötte 10 perc, és most veszem észre. Szóval, hogy akkor ilyen gyorsan bejön a meleg, akkor aztán gyorsan meg is nőnek, és vége is van. Papa, ezt gyere!